A mókus és a sárkány. Az erdő szélén állt egy hegy, a hegy tetejére épült a sárkány vára. A rettentő lénytől minden erdő lakó félt, mert folyton tüzet okádott, ha kellett, ha nem. Leégett az erdő fáit, a fákról a madárfészkeket. Ilyenkor az odokból menekült, ki merre látott. Az erdő tündér megelégelte ezt, és egy szép napon varázslatot szólt a sárkányra, aki többé nem tudott tüzet okádni. A sárkány innentől fogva a várában fagyoskodott, mert tűzhián be sem tudott gyújtani. Az erdő népe azonban továbbra sem merészkedett a közelébe. Az okos és kíváncsi kis mókus azonban egyszer a vára közelében lopózott, és benézett egy faágról az egyik ablakon. És akkor meglátta a szomorú sárkányt egy szoba közepén, sok takróba bugyulálva, szemen sarkában könycseppek csillogtak. Összeszedte minden bátorságát és bekopogott. A sárkány beengedte. A mókus remegett, mint a nyárfa levél, de legnagyobb meglepetésig a sárkány nem égette meg elevenen. Ellenben elmondta neki a történetet az erdő tündérével. Nem tudok többé tüzet okádni, panaszolta. Ha nem bántanád az erdőt, erre nem került volna sor, válaszolt az okos mókus. De látom, hogy dideregsz, meglátom, mit tehetek. A mókusnak több sem kellett, nyomban elment a tündérhez. Megkérte, hogy vegye le a varázslatot a sárkányról, és kezdeskedett érte, hogy a retteget fenevad többé nem borítja lángba az erdőt. És úgy is lett, másokra a sárkány parazsat kezdett köhögni, és hamarosan be tudott gyújtani a kályhájába, így nem fagyott meg, és okult a tapasztalatból. Megtartotta a kíváncsi mókusnak tett ígéretét. Az erdőben hamar híre ment, hogy a mókus megmentette a sárkányt, egyben elérte azt is, hogy a szörnyű lény ne bántsa az erdőt. Nagy becsben tartották ezután a kis mókust. Az is megtanulta a nevét, aki eddig még csak nem is hallott róla. Nem Valócska volt a neve. Itt a vége. Fuss el véle!